Valós Battlefield 3. Csak egy kicsit régen. Vietnám. Vietnám. Tehát Ja. ott van a Gulf, vagy a BRD-n, olyan voltam Vietnámban. Ja, a szocialista blokkban ott vannak a régi uralterelőautók, vagy a BRD, vagy a gaz. Hát ezt is nézzük meg közelebbről. Persze, Mintha valaki el akarná vinni, bazd meg. ja, is valami benne fájt. De igazuk van. Erről mit tudsz mondani? Felhozom, nem vagyok annyira kéne, hogy más járművekben. De régi. Magyar rendszám azért rajta van. Ez egy Csepel. Csöpög. Csepel. Na erről mondjál valamit akkor. Erről mondjál valamit. Hát ez egy BRDN gyártmányú páncélolt szállítójármű. Magyar országos szinte licenszbe gyártották a világháború idején. Alkalmazta Magyarországon a honvédség, illetve akkoriban most a magyar néphadsereg, illetve a rendőrségi célokra is alkalmazták. A rendőrség általában itt nem egy 14-es löveg van, hanem egy vízágyú például. Csak erről leszették. Kis piszkok. Nem engedték meg, hogy használjam. Ugye például az most nincs gyártás, tovább is tervjelzek. Ott van például a gazvodnyik, vagy ami úszóképes, a régi furgot hasonlító terepjáró, páncélról szintén, vagy ott van valami eléggé az amerikai Humvee-re emlékeztető Tiger. Nivo! Rally autónak tökéletes. Oda mi? Há? Tanárom mondta, hogy annól akart venni egy, Nivát? nem egy Nivát, egy orosz terepjáró. Ukrajnában, tanárom Ukrajn voltam úgy. Mercedes van, jelezem. Ez persze megjelent. De milyen durván néz ki. Mindig Kicsit meséltek homályos. nekünk, hogy mi volt Ukrajnában. Miért? Mi volt ott? Sok minden, mi? Itt ebben a szél, amikor azt mondja, hogy katona volt Ukrajnában, akkor kiküldték például mindenkinek kiküldtek 2 embert halpapát, nagy hó esett, mikor végeztem, meg kezdték előről. Az gáz. Az gáz. Na hát ez már nem. Azt alszik is valaki? MZ. Gyerekek, ennyi. 1 kiló már, tehát a aksiakban legolcsóbb, az a leglerúgó, tudod? Meg az Figyelj, mondd el, hogy baráti alapon mennyibe került a BNP-nek a motorcseréje, meg mennyibe került a T59-es. Baráti alapon, de mondd el, mert tudod. Motorcsere? Motorcsere. Hát gondolom, hogy nem. Meg 1000 forint nem, ja, hát ezt nem is kell tartani. Nem? De a BNP-ben 670 volt baráti alapon a motorcsere, fél millió meg a T59. Baráti alapon. Az igen. Mindenki összetette magát, hogy... Vehet. Veszed? Igen. Jó oldalálok, hogy jó, nem a hüvelyek irányába azért. Előbb, mikor ráverek a vállam. Oké. Oké? Összeszedhetem?